10 óra, záró óra, Bajrón úra. Várjuk már még egy kicsit, hogy a Valuska belutassam már. Ja. Valuska. Na. Mutasd meg. Emberek, csináljunk meg kis helyet, hogy a Valuska bemutassa! Vagy a nap. A nap nem mozog, csak így csinál. Te vagy a föld. A föld először ide áll, és aztán forogni kezd a nap körül. És most olyan magyarázatot kapunk, amiből mi egyszerű emberek is megérthetünk valamit a halhatatlanságból. Azt kérem csak, hogy velem együtt lépjenek ki egy határtalan térbe, ahol az állandóság, a nyugalom és a béke, a végtelen üresség az Úr. És képzeljék csak el, hogy itt ebben a végtelen zengő csendben mindenfelé áthatolhatatlan sötétség van. Itt egyelőre még csak az általános mozgást észleljük. És eleinte észre sem vesszük, milyen rendkívüli események szemtanúi vagyunk. A nap ragyogó fénye mindig meleget és világosságot áraszt a földnek arra a felére, amelyik éppen a nap felé fordul. És mi itt állunk a tündöklésben. Ez a hold. A hold forgó mozgást végez a föld körül. Történik. Azt látjuk hirtelen, hogy a hold korongja, a nap lángoló gömbjét behorpasztja, és a horpadás, a sötét árnyék egyre nő és nő. És ahogy egyre jobban eltakarja, a napból lassan már csak egy keskeny sarló marad, egy vakító sarló. És a következő percben mondjuk, hogy déli egy órakor, egyszeriben drámai fordulat áll be. E pillanatban a levegő váratlanul lehűl. Érzik már? Az ég beborul,
egészen besötétedik. Felvonyítanak a kutyák, meglapul a nyúl, fut a szarvascsorda, fut, riadtan menekül, és ebbe a félelmetes és felfoghatatlan alkonyatban még a madarak is megzavarodnak, és a fészkükre szállnak riadtan. És akkor néma csend. Minden élőlény elnémul. Vajon megindulnak a hegyek? Ránk dől a mennyboltozat. Beomlik a föld. Nem tudjuk, mi lesz. Nem tudjuk, mi lesz, mert beállt a teljes napfogyatkozás. Nincs vége, mert a nap izzó gömbjének túloldalán lassan kiúszik a hold, és a nap most újból felragyog, és a földre lassan visszatér a fény, és áradni kezd újból a meleg. És mindenkit megindultság fog el, hogy felszabadul a sötétség súlya alól. Ennek még nincs vége.
Eszter úr. Eszter úr. Eszter úr. Gyuri bácsi, jöjjön. Még megfázik itt. Jöjjön szépen. Szokniát is. Aludjon jól.
Csókolom. Csókolom, Béla bácsi. És Tél János. Szervusz, János. Igen, az mostan. Minden rendben van. Köszönöm. Mondja, hogy mínusz 17 fok. Szénhiány van. És akkor mindennek a tetejében megérkezik ez a cír. Hozzák azt a borzalmas nagy bálnát, meg azt a herceget. Állítólag 10 kiló. Azt mondják, hogy ölbe viszik, ölbe kell vinni. És ráadásul 3 szemet. Én nem tudom, hogy igaz-e vagy nem. De azt mesélik, hogy viszik városra, városra. És ez a szörnyszülött, ez istentelen beszédeket tart. Senki nem tud pontosan semmit. Hát aki ott volt, az se érti. De azt mesélik, hogy a piac téren, sarkadon, miközben vitték körbe a herceget, a nagy templom órája egyszer csak megindult. Az az óra, amely évekig állt, fogta magát, és újra járni kezdve. És a nyárfa megkidőlt. Egy nagy roppanás, egy nagy recsenés, és kifordult gyökerestől a beton. Hát csoda, hogy az emberek lélik ezt? Nincs ember, aki sötétedés után kimerne mozdulni a házból, miért, hogy megtámadják? Betört, lopnak, fosztogat, késelnek, erőszakolnak, muszáj kutyát tartani? Megáll az ész. Kutyát kell tartani, a kis kicsinke fogunk ellen. De most már újabban semmi se szent. Nekiesnek, és ledöntik a szobrokat a göndöcskertben. Kilopják a sírköveket a temetőn. Hát meg lehet ezt normális keretek között magyarázni? Itt vannak ezek a rejtélyes, ismeretlen járványok. Itt vannak ezek a nagy, fagyos, szeméthegyek mindenütt. Az ember beleteszeli az ajtót is, reszket. Rettek, hogy mi jön még? Mert hogy jön valami, az hol biztos. Szerusz, Jároska. Csókolom, Karcsi bácsi. Hm?
találkoztál már velük? Nem. Kikkel? Te nem tudsz semmit. Nem. Na ide hallgass. Állítólag a tegnap esti vonattal jöttek. A válla miatt. De hát nem lehet tudni semmit. Nem lehet tudni semmi biztosat. Az egyik azt mondja, hogy a bálnások legalább 300-an vannak. Másik meg azt, hogy a társulat tulajdonképpen csak két tagú. És az egész attrakció a legijesztőbb, amit valaha csak látni lehetett. Azt is állítják, hogy ez az egész csak ürügy, érted? Hogyha leszáll az éjszaka, a végés lakosokra lecsapjanak. Azt is mondják, hogy a bálnának semmi szerepe nincsen. Rögtön utána pedig azt, hogy mindennek a bálna az oka. Egy biztos fár fosztogatnak. Az éjszaka betörtek a belvárosi ruházati bolt kirakataiba. Ezt a fűtő a saját szemével látta. Ha arra járok, majd én is megnézem. Csokolom. Le kell szögeznem, nem kétséges egy pillanatra se, hogy ebben az esetben nem technikai, hanem jellegzetesen filozófiai kérdésről van szó. Nevezetesen arról, hogy a szóban forgó hangrendszer kutatások révén elkerülhetetlenül eljutunk egy bizonyos hitvizsgálatig, amikor is föltesszük, mire alapozzuk a béli meggyőződésünket, hogy az a harmonikus rend, amire minden remek mű a maga megfelelbeszedetlenségében utal, létezik egyáltalán. Ebből következik, hogy voltaképp nem is zenei kutatásokról, hanem egyetlen zene ellenes felismerésről, egy évszázadok óta elkendőzött és különösen kétségbe ejtő botrány határozott leleplezéséről kell beszélnünk.
A megszégyenítő helyzet ugyanis az, hogy több évszázad mesterműveinek minden egyes hangzata velejéig hamis. Ami viszont azt jelenti, hogy a zenei kifejezés, az összecsengésnek és az együtthangzásnak az a felülmúlhatatlan varázsa egész egyszerűen csaláson alapul. Igen, kétség kívül csalásról kell beszélnünk, még ha bizonytalanabbak, az ügyet kicsi mérsékelve kompromisszumról fecsegnek. Na de miféle kompromisszum az, amikor a többség már úgy van vele, hogy a tiszta zenei tónus valójában nem egyéb, mint ábránd, és igazában nem léteznek tiszta zenei hangzatok. Ideje felhívni a figyelmet arra, hogy voltak szerencsésebb korok, például Pitagorasz és Arisztoxénosz kora, amikor elődeink megelégedtek azzal, hogy tisztára hangolt hangszereiken csak néhány hangnemben képesek játszani. Nem gyötörték őket kételyek. Tudták, hogy az isteni harmónia az isteneké. Később azonban mindez már egy fabatkát sem ért. A zavaros fennhéjázás ugyanis szerette volna az isteni harmóniát egészében kisajátítani. És a maga módján úgy, ahogy sikerrel is járt, a kérdést technikusokra bízta. A pretoriusokra és Salinasokra. Végül pedig Andreas Werkmeisterre, aki a feladatot úgy oldotta meg, hogy az oktáv isteni rendszerét egyszerűen 12 egyenlő lebegésmentes részre osztotta. Két fél hangból egyet hamisított. Ötöt használt csupán 10 fekete billentyű helyett, és ezzel meg is pecsételte a helyzetet. Habozás nélkül szembe kell fordulnunk a hangszerhangolás fejlődésének szomorú kísértet históriájával, az úgynevezett egyenletes temperálással, és vissza kell állítanunk a természetes hangolás jogát. Gondosan ki kell javítanunk a Werkmeisteri mű hibáit. Az a 7 hang a sorban, ez az, amivel nekünk dolgunk lesz. De ezeket nem úgy kell felfognunk, mint valamely oktávnyi egység részeit, hanem 7 önálló különminőségként, mint 7 testvércsillagot az égbolton. Ez lesz a teendőnk még akkor is, ha tisztában vagyunk, hogy ennek a természetes hangolásnak korlátja van. Mégpedig az az igencsak elgondolkodtató megszorítás, mely határozottan kizárja a magasabb előjegyzésű hangnemek használatát.
Mennyi lesz? 100 forint. Köszi. Ezek itt valami hercegről fecsegnek. Dehogy is, Argyalán úr. Ez az óriási bálna megérkezett. Ez a titokzatos tengeri lény a végtelen messzi óceánokból jött. Feltétlenül meg kell néznie magának is. Nem tetszik nekem ez az egész, János. Nincs ebben semmi rossz, Argyalán úr. Nézze, micsoda hatalmas állat. A jó Isten teremtmény. Hihetetlen, hogy a világ ura ilyen furcsa lényekkel szórakoztatja magát. Baj lesz ebből, János.
Szervusz, Ján. Csókolom, Lajos bácsi. Csókolom, Tünde néni. Szervusz, János. Nagyon fontos és komoly ügyben jövök hozzád. A volt férjemről van szó. Tudom, hogy jóban vagy vele, a rajongásig szereted. Én is mindent megtettem érte. Nem, nem, soha nem akartam neki rosszat. A leges legnagyobb áldozatot hoztam meg érte. Azt, hogy elköltöztem tőle. Az ő kérésére.
hogy mindenestől a művészetének élhessen. Én ezzel lemondtam arról a helyről, amely megilletne itt a városban. De most rajta a sor. Most neki kell áldozatot hozni. Ezt meg lehet érteni. Érted, ugye? Ugyanis a rendőrkapitánnyal, meg pár jó érzésű emberrel mozgalmat szerveztünk azért, hogy a rend helyreálljon. Tisztaság legyen, és a szükséges pénzt előteremtsük. Beláthatod, hogy egy ilyen mozgalomnak elnök kell. Egy erős egyéniség, amely aki hatással van a többiekre. Megnyeri őket. És ő egy ilyen személyiség. Igen, és épp ezért most két lehetőség kínálkozik. Az egyik elfogadja az elnöki megbízatást, és marad minden a régiben. A másik, hogy nemet mond, és akkor... Igen, hát akkor vissza kell költöznem hozzá. És hogy meggyőzzem szándékom komolyságáról, előre küldöm a bőröndömet. Az összes holmin benne van. Már elő van készítve minden. Itt a lista. Szerepel rajta a város minden jómódú és tekintélyes polgára. Keresse fel őket sorban, és vegye rá őket az adakozásra. Csak egy pár aláírás. És visszaülhet már is a zongorájához, és klimpírozhat. Tünde néni, én tudom, hogy az a helyzet. Gyuri bácsi most nincs valami jól, és magam is szeretnék egy kicsit lefeküdni, mert egész éjszaka dolgoztam, és azt hiszem, hogy ő se tudná most elvállalni ezt. Ne is haragudjon. Értsd meg, halogatásra most nincs idő. Ha nem gyűjti össze ezeket az aláírásokat legkésőbb ma délután 4 óráig, hát akkor visszaköltözöm hozzá, akármilyen nehezemre esik. Képtelenség abban a nyomorúságos óduban, ahol most lakom, az ügyeket intéznem. Érted? Értem, de az a helyzet, Gyuri bácsi ilyenkor szeret dolgozni, és én... Nem lenne szerencsés, ha most oda mennék hozzá, mert... Nézem, én is nagyon fáradt vagyok. De igen, sikerülni fog. Menj csak, keresd fel a lakásán, és beszélj vele. Mondd csak meg neki, hogy igenis elvárom tőle, hogy most mutasson példát, járjon elő az adományozásban. Tedd hozzá, ha nem így lesz, akkor vele fogok vacsorázni. Úgy este felé.
Jó napot, Lajos. Csókolom, nagyságos. Csókolom. Szerbusz. Csókolom, Harre néni. Szervusz, János, megjöttél? Meg. Na, mi van odakint? Mit látta idefelé jövet? Haza tudok még menni? Hát persze, Harre néni. Mert azt mondják, hogy már verik be a kirakatokat, meg hogy felgyújtották a szállodát is. Hentesnek meg betörték a fejét. Nem csoda, hogyha az egyszerű ember már az utcára sem mer kimenni. Ne tessék félni, legyen csak egész nyugodt, Harrer néni. Szerintem bátran hazamehet. Azért nem árt az embernek az óvatosság. Mondom, hogy ne izguljon. Semmi baj, nyugodtan hazamehet, Harrer néni. Hallhattad, János, hogy ezen a tisztára hangolt hangszeren hogyan csikorog az S-moll prelúdium a Boltemper írtes klavírból. Ezt a Tünde néni küldi a Gyuri bácsinak. Azt üzeni, hogy tessék szíves felöltözködni, de jó melegen, mert nagyon hideg van odakint. És tessék megkeresni ezeket az embereket, hogy lépjenek be a tisztasági mozgalomba, aminek maga lesz az elnöke. Mert a rendőrkapitány úrral együtt azt szeretnék, hogy rend legyen a városban, és hogy magának az emberek nem fognak nemet mondani. És azt is üzeni, hogy ha ezt esetleg nem tetszik megcsinálni, akkor ő már ma itt fog vacsorázni. Úgy este felé. Ezért küldte ezt a koffert a ruháival, hogy ne neki kelljen cipekednie. Mi nem megyünk innen sehová. Se most, se később. De a Tünde néni azt mondta, hogy délután 4-ig el kell intézni mindent. Nem, te csak légy nyugodt, János. Nem lesz itt semmi baj. Eddig sem mozdultunk ki, és nem fogunk kimozdulni ezután se. Főleg nem ennek az ostoba némbernek a kicsinyesen aljas kósza ötletére. De hát a Tünde néni azt is mondta, hogy ha eltetszik vállalni az elnökséget, minden maradhat a régiben.
Nem csinálunk semmit. Nem fogjuk még egyszer ugyanazt a hibát elkövetni. Nézze, én úgy is megyek magával. Nem olyan nagy dolog ez, Gyuri bácsi. Indulnunk kéne, lekéssük a 4 órát. Tünde néni egyáltalán nem akar rosszat magának. Nézze, oda megyünk, pár óra alatt elintézzük, visszajövünk, és akkor ő nem jönne vissza sem ma este, sem máskor. Higgy el, Gyuri bácsi, Tünde néni nagyon el van számva. Szóval ez most tényleg komoly szerinted? Igen. Tegyük fel, engedelmeskedem. Akkor te visszaviszed a koffert? Igen. Mára végeztem, Eszter úr. Köszönöm, Harrárné. A pénz ott van kikészítve az íróasztalon. Köszönöm. Pénteken a szokott időben jövök. Egy kis friss levegő nem árt meg maguknak. Viszontlátásra. Légy olyan kedves János. Tüntesd el ezt innen. Keresd meg a tőlem legtávolabbi pontot a házban. És kérlek, hogy helyezd el ott. Meg lesz. Menjünk, Gyuri bácsi. Most, hogy úgy is megyünk, az ebédjét is elhozom. Tudtam, hogy nem adja föl, hogy nem tűri el, és hogy megjelentkezni fog. Hogy egy hajdani könnyelműségért micsoda árat kell fizetni. Teljesen mindegy. Fizettem és fizethetek egy életen át. Mégiscsak nagyon kéne ütni azt a némbert úgy este felé. Gyuri bácsi, egy kicsit kerüljünk a piac tér felé, és akkor megnézhetné maga is azt az óriás bánát. Lehet vagy 20 méter hosszú, és a torkába belelátni. És tényleg nagyon büdös. Az ember csak ott áll és nézi. És megérti, hogy milyen hatalmas is az Úr teremtő akarata és ereje, hogy még ebben az állatban is visszatükröződik a mindenhatósága. Ezt meg kell nézni. Feltétlenül látnia kell, Gyuri bácsi. Erről végezzünk azzal az átkozott listával.
Jó napot, Eszter úr. Szervusz, János. Jó napot, Eszter úr. Jó napot, Eszter úr. Szervusz, János. Eszter úr, itt valamit tenni kell. Az áruellátás teljesen kiszámíthatatlan. Az iskola és a hivatal már nem is működik. A lakások kifűtésének problémája pedig ebben az ijesztően korai fagyban a szénhiány miatt akasztom életeket. Megszűnt a busz és autó közlekedés. Telefonok megsiketültek, közvilágítás nincs. És mindennek a tetejében még itt van ez a cirkusz is, ezzel a borzasztó bálnával, meg a herceggel, aki állítólag istentelen szavakkal lázítja az embereket. Cirkusz ide, amikor azt se tudni, nem omlik ebbe a föld holnapig? Beengedni ezt a lidérces tákolmányt ezzel a bűzlő döggel, amikor maga a városi csupa fenyegetés? Ki bír szórakozni most ebben az űrzavarban? Vagy éppen lehet, hogy szórakozik valaki ebben az űrzavarban. Én az összefogás szükségességére szeretném felhívni a vizet. Én szerintem a józanság a legfontosabb. Az emberek félnek. Mégsem nézhetjük tétlenül ölbetett kézzel, hogy lecsapjon ránk a katasztrófa. Itt gyerekek vannak és síró a anyák. A családi tűzhely melegek közvetlen veszélynek egy van. Pillanat, uraim, egy pillanat. Gyuri bácsi, nyugodjon meg. Nem szabad. Ahogy elkeseredett szavaiból kiveszem, valóban súlyos a helyzet. Éppen ezért a rend helyreállítása érdekében cselekednünk kell. Gyuri bácsi, akkor én mennék is az ebédjéért, mielőtt még bezár a konyha. Menj csak. Nos hát, uraim, itt ez a lista. Nos hát, vegyük sorra. Mielőtt még mindannyian elvesztenénk a fejünket. És hogy megpróbáljunk felülemelkedni a minket körülvevő világ borzalmán. Csókolom! Szervusz, Jánoskám! Csókolom! Elkéstél, Jánoskám! Haza akarunk menni! Csókolom! Vigyázz! Köszönöm. Csókolom, Kacsi bácsi. Jelz, jelz.
És a bálna? Akkor most a bálnával mi lesz? Nézd, fiam, most pár perc múlva 4. Most az a legfontosabb, hogy elmenjél hozzá, és közöld vele, hogy én a rám bízott feladatot megoldottam. De... Igazán jó lett volna megismerni ő kegyelmét, szemügyre venni az evolúciónak egy pontját, ahol én boldogan elakadtam volna. Az ilyesmi számomra mindig öröm és szórakozás. Na de... Egy kicsit kimerített engem ez a séta. És ez a találkozás a te bálnáddal talán, gondolom, holnap is teljesíthető. Csókolom. Minden jót. Szervusz. Öcsikös, mit keresel itt? Te, ki vagy? Valuska János. Mit akarsz itt? Én megbízásból vagyok, én a... Eszter úr bízott meg. Eszter úr. Aha. Aki Tünde néni megbízásából... Így. Azt a... Mesélj. Feladatot kapta, hogy menjen is Tünde néni... Figyelem, figyelem! Megjön. A produkciónak már a vége van. Technikai okok miatt a herceg mai fellépése elmarad. A holnap reggeli pénztárnyításig minden jót kívánok. Figyelmüket köszönöm. Társulatomat továbbra is figyelmükbe ajánlom. Kérem, most menjenek haza. Eredj!
Piszkos baga, alja nép, disznók! Szemét disznók, söpredék, banditák! Csókolom, Tünde néni. Tatárium! A Gyuri bácsi azt üzeni a Tünde néninek, hogy minden el van intézve, ahogy kérni tetszett. És nem hazrafoghatók! Untaulich! Úgyhogy a bőröndöt ma este vissza is hozom majd ide. Most ez nem aktuális, János. Az a gupolyát! Háromnapos vendégszereplés! Szétszélednek? Vagy gyülekeznek? A borídék nem érkezett meg! A bálna! Hol a pénz? Megérkezett az éjszázalat szenzáció. Hozom egy lapot! Csodás bálna! Várj egy kicsit! Az egész osztag felfejlődik. Angriff! Gazemberek! Senkit nem kímélek. Közéjük lőhetek. Bevetem a páncélosokat is. Hagyjál! Hagyjál már! Mit akarsz? Feküdj le, és aludj! Hagyjál! Ne érj hozzám! Itt most se alvás, se pihenni is. Szó se lehet róla. Elég volt! Feküdj le! Várjál! Várjál csak! Várjál. Szedd össze magad, és légy férfi! Ne menj el! Maradjál! Ne menj! Tünde! Tünde! Szétkergetem ezt a csőhét. Pontos feladattal bízlak meg. Menj el a rendőrkapitány úr lakására. Bevetem a és tangot. És vetesd le a két gyerekét. És mondd meg nekik, hogy későn ér haza. Fiúk! Aztán elmész a főtérre. Körülnézel. Puskára a szurony! Megfigyeled, hányan vannak. Slepperáj! És ki kivel, miről beszél. Aztán visszajössz, és elmondasz mindent. Szívesen, Tünde néni. Rohadt! Elmegyek, körülnézek. Bandita! Megfigyelek, és elmondok mindent, hogy ki kivel beszél. Állj fel, disznó! Halszagú pojat! Én is szeretném kideríteni, hogy mi ez a... Tünde! Hol van már? Eredj csak! Csókolom. Tünde! Ezt a himnuszt, Trump, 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 csak táncolj! Oh,
Főtérre, és nézzek körül, hogy mi folyik ott, és aztán számoljak be neki mindenről. Ki mit csinál, ki kivel beszél. Ne menj oda, János. Nem nekünk való ez. Ide már a hadsereget kell hívni. Itt mi már semmit sem tehetünk. Majd vigyázok. Csak óvatosan, János. Csókolom, Lajos bácsi.
A bálna. A bálnát nem lehet most megnézni. Reggel. Eredj a picsába. Látod, mennyi bajt csinálsz? Pedig már régóta nem tudsz tártani senkinek. Külön-külön, és nem az egészből, ahogy a direktor úr képzeli. Nem képzelek semmit. Azt azonban tudom, ha nem lecsillapítja, hanem feltűzeli őket, akkor előről fog kezdődni megint minden. És mondja meg neki azt is, hogy rossz néven veszem, hogy pivaszkodik. Fordítsa. Minek? Hogy belevésse valahogy a csecsemő agyába, hogy nem mehet ki, hogy maga nem fogja kivinni, nem emeli fel, és nem tolmácsol neki. Ő ragaszkodik én hozzá. Nem tűröm tovább, hogy hazugságaival fellázítsa a söpredéket. Vegye tudomásul egyszer és mindenkor, hogy befejezzük. Ő soha nem akar menni sehová, a direktor úr viszi mindenhová. Arra fogadtam fel, hogy mutogassa magát, és nem arra, hogy összerocsogjon mindenféle ostobaságot. Nem ereztem ki, és nem hagyom beszélni. Tessék lefordítani. Felesleges. Hogy senki hogy? Nem tudja megakadályozni semmiben, és sehogy sem. Nem tűröm, hogy elpusztítassa ezekkel a brigantikkal a várost. Nem teszem kockára a társulatom jó hírét. A múltkori eset volt az utolsó. Ugyan már. Nevetséges. Ő nem ismer semmilyen fennhatóságot. Semmiért nem ismer. Hívei vannak odakint. Számukra ő a herceg. Őt nem fogja közönséges erő, neki magnetikusos ereje van. Az ő magnetikus ereje testi hiba. Ő egy torszülött. Egy torszülött, aki nem tud semmiről semmit. A herceg nevet is tőlem kapta üzleti megfontolásból. Mondja meg neki, hogy őt én találtam ki. A hívek várnak rá odakint. Nincs türelmük. Neki ő a herceg. Akkor ki van rúgva? Jó, ettől a perctől kezdve önállóságra tör. Engem visz magával. Magát? Engem. Én azt teszem, amit ő mond, mert ő a pénz. Maga szegény, magának is a herceg hozza a pénzt. Ne hercegezzen itt állandóan! Hát próbáljunk meg megegyezni. Mondja meg neki, hogy én kiengedem egy kikötéssel. Hogy meg sem ukkan, hogy nem szól egy árva szót sem, és hogy hallgatni fog, mint a sír. Mondja meg. Svinyasztara tohovorizse, vipusztítja, tediked, jehovoriz, nyisd! Pán direktor, nyisd nyomozse, urcsovágy! A direktor úr nem határozhat meg semmit sem. A direktor úr számára dől a pénz, a herceg számára jönnek a híve. Felesleges a vitatkozás. A herceg mindenek felett áll, mert a herceg egymagában átlátja az egészet. És az egész nincs. Teljesen rom. Mert minden, amit megépítenek és amit megépíteni fognak, amit tesznek és amit tenni fognak, csalódás is hazugság. A megépítkezésben minden dolog félig van kész. Romban már teljes az egész. Amire gondolnak, azon nevetni kell. Azért gondolnak,
barátodnak, mert félnek. A direktor Szabói, nyevjen így. Aki fél, semmit nem tud. Pán direktor Szabói, direktor úr fél, és nem érti, hogy a hidek nem félnek, és értik, amit ő mond. Hidek romokat foglak mindenből csinálni. Zagyva fecsegés. Sütögesse a söpredéknek, és ne nekem. Nem hallgatom tovább. Leveszem róla a kezem, nem vállalok felelősséget a tetteim. Maguk uraim, ettől a perctől kezdve szabadok. Azt csinálnak, amit akarnak. Ha elpusztítják a városokat egy idő után, úgysem lesz hová menni. Tudja ezt? Rozumíš, čo hovorí? To hovorí, že slobodní sme. Tam môžeme ísť, kde chceme. Príbrženci vedia, v každej veci sa skrýva slabenie. Ale minden dologban csalódás van. Ale za to, de nem értik, hogy miért. Že preto, lebo všetko a herceg viszont jól tudja, hogy azért, mert az egész ugye nincsen. Végük lesz. Zavalíme ich svojim rájuk mierom. Zúdítjuk haragunkat. Megbüntetjük őket. Nem leszünk könyörületes. Prišiel deň. Eljött a nap, prišiel eljött čas. Az idő. Neostane z nich nič. Nem marad belőlük semmi. Hnev. Všetko získa. Mindent utolér a harag. Ich striebro. Ez is a zlato! És aranyuk! Nevládze ich oslobodiť! Nem tudja megmenteni őket! Zrúcáme ich domov! Birtokba vesszük a házait! Chodjte cez mesto! Rettegés jön! Zabite ich! Öldököljetek! Zničte všetko! Ne kegyelmezzetek! Gyilkoljatok!
herceg azt mondta, amit megépítenek, és amit meg fognak építeni, amit tesznek, és amit tenni fognak, mind csalódás és hazugság, amit gondolnak és amit gondolni fognak, nevetséges, azért gondolkoznak, mert félnek, és aki fél, az nem tud semmit. Ő azt szeretné, tette hozzá, ha minden rommá lenne itt, mert a romokban ott rejlik az újjáépítés. Feltörtük a boltokat, kihajítottuk, és az aszfalton tapostunk szét mindent, ami mozdítható volt, és ami nem, azt redőny darabokkal és vasudakkal vertük szét, felfordítottuk az út mentén parkoló autókat, leszakadtuk a siralmas cégéreket, szétromboltuk a telefonközpontot, mert égett oda bent a világ. Most csak akkor indultunk tovább, amikor az ájulásig meghágott két telefonos kisasszony már elveszítette eszméletét, és mint két használtan, élettelenül ölbeszorított kézzel görnyetten csúszott le a véres asztalról. Utánunk.
Lajos bácsi. Szevasz, János. Csókolom, Harren. Nem találkoztál az Lajosommal? Képzeld, tegnap este óta nem került elő. Este találkoztam vele a piac téren. Biztos belekeveredett valahogy ebbe a nagy felfordulásba. Mert ennek mindig ott kell lenni, ahol nem szabad. Soha nem nő be a feje lágya. Mindig beleüti az órát mindenbe. De te is, János. Te is, fiam. Mert téged már kerestek itt. Itt jártak, és láttam a neved a listájukon. Köröznek. A végén még fel fognak akasztani, János. Nem csináltam semmit. Ezeknek nem számít semmi. Nem néznek ezek se embert, se Istent. Tűnj el a városból, amilyen hamar csak tudsz. Menjél a sinek felé, mert azt mondják, hogy azt még nem őrzik. Próbáld magad meghúzni valahol, aztán majd meglátjuk, mi lesz. Világos? Igenis, Harren néni. Ha meglátnád az Lajosomat, mondd meg neki, hogy azonnal takarodjon hazafelé. Ilyen szörnyűség és borzalom van, ő meg odakint kóringyál. Nekem meg itt van a sok munka. Csokkolom, Harren néni. Aztán vigyázz magadra.
mondtam, hogy megcsináltam már a helyedet. Majd meglátod, ha kijössz. Kint lakom a nyári konyhában. Mert az a nő, meg a rendőrkapitány fogta magát és visszaköltözött a házba. És elfoglalták az egészet. De nekünk elég lesz a nyári konyha is. A kanapé a zöld takaróval a tied lesz. A szekrény jobb oldali felét is kiürítem neked. Az ablakokat meg kell csináltatnunk, mert húzatosak. Hideg van. De én már ott alszom a második napja. És hál' Istennek, odakintről semmi nem hallatszik. Abszolút csönd van. Áthangoltam a zongorát. Most megint olyan, mint egy közönséges zongora. Megint lehet rajta mindent játszani. Ha netán megszorulunk, így sokkal könnyebben pénzét tudjuk majd tenni. A szürke téli kabátomat elvitte Márgyalánhoz, és ő megígérte, hogy átszabja neked. Amikorra kijössz, már készen is lesz. Nem számít semmi. Semmi nem számít. Vigyázz magadra. Holnap megint jövök. A szokott időben. Vigyázz magadra.